Szevasztok! Újra itt vagyok. Rég volt már edzés videó. A VHB Liga döntőjére készülök. Szeptember 23. János Somorja. Nekünk ez lesz ugye az első osztályú éves liga sorozatnak a döntője. Elég nagy súlyok lesznek, hosszú, nehéz verseny lesz. Döntőhöz méltó. A verseny egyik fő gyakorlata, vagyis egyik kiemelkedő nehéz gyakorlata, a koffercipelés lesz. Ugye tavaly a döntőn a lengősúly volt ilyen, be volt téve egy 400-as lengő 10 méterre, azt sikerült is teljesíteni, lehet, hogy be is vágjuk. Házzal vissza! Egy nagyon nagy tapsotat kérünk neki! Gyerünk, Gergő, megcsinálod! Gyere, bejössz vele! Az idei évben a koffercipelés, mint klasszikus gyakorlat lesz megnehezítve. Egy három állomásos koffercipelés lesz, érdekes. 130 kilósokkal kell elindulni, vinni kell x métert, ahogy odaértél, felteszik 150-re, viszed x métert, ahogy odaértél, felteszik 170-re darabját, és a végén még azzal 5 méter. Erre fogok most egy kicsit rágyakorolni, nagyon rég vittem koffert, nem is tudom, hogy mikor, különösebben nem szoktam gyakorolni, de mivel szeretem a gyakorlatot, ezért most úgy döntöttem, hogy kofferezek egy kicsit. Itt vannak a kofferek, lehet választani, méret, szín, minden változik, súly, és itt a mérleg, mert ha sikerül valami vállalhatót vinnem, tehát legalább a 170-eket, vagy 170 fölötti súlyt, akkor ugye vágatlanul meg is fogjuk mérni, hogy hiteles legyek. Elég hosszú volt a szezon, szerintem egy 8-10 versenynél vagyok, vagy annyi lesz a vége az idei évben. Korábbi években jóval több versenyen volt olyan szezon, hogy 15 is, vagy még több. Már most azért szelektálok. Főként csak ezt a ligát csinálom végig, ami nekünk van, az első osztályú VHB liga. Egy-két kamionhúzás, ez a mozdonytolás még ugye bejött, de már most azért válogatok. Szerencsére vannak elég jó nemzetközi versenyek is. Utóbbi években mindig voltam Európa-bajnokságon, vagy világkupán. Remélem, hogy jövőre is így lesz. Egy szónak is száz a vége, koffercipelés jön. A kofferezés előtt én szeretem a felhúzást csinálni, meg minden ilyen nehéz cipelős vagy emelős eszközös gyakorlat előtt, úgyhogy most is felhúzással melegítettem. 260-ig mentem, abba egy, és maradt még így a derékban valamennyi, meglátjuk. Nézzük. Már akkor kezdés előtt megmérjük a koffert, hogy ugye én is tudjak úgy számolni, hogy kiadja. Szóval ezekkel fogom vinni, 92 kilónál egy picit több, így ugye üresen. Másik is pont annyi, azt már lemértük, most még egyszer nem fogjuk rátenni, hát gondolom csak elhiszitek. Ja. Szóval innen indulunk és lefele kerekítek. 92-től számoljuk. Ja, na nézzük. Előkészültünk, lemértük itt a távat, itt a folyosón viszont nem pakolunk ki, az fárasztó. 8 méter, ezt is lemértük, és 120-asokkal kezdek, kisebbet nem viszek, üresen nem viszem, 92. Így a 122 darabja. Mernek rá, 15-ösök újra, és 152-re ugrunk. Hú! 152 sima, 172-re teszed, vagy 82 még 15-ösökkel? Lehet. Mindjárt kitalálom. Úgy döntöttem, hogy tartom a 30 kilós ugrásokat, úgyhogy 122 után 152, most pedig ott a 182. Meglátjuk, évek óta nem vittem ennyit, vagy szerintem több mint 3 éve vittem ennyit, de lehet van 4 is vagy 5. Meglátjuk, kíváncsi vagyok, természetesen gurni nélkül, hát puszta kézzel. Ott már tartottam bemutatót,
egykezes felhúzás, 202-10, vagy koffer, és akkor kérdezték, hogy kutit mikor veszel. Én mondom, azt elfelejtettem mondani, hogy azt nem használok. Tehát itt koffer cipelésnél is az a lényeg, ugye, hogy nálunk is Balázs Adam szoktam mondani, hogy erős ember verseny, old meg, kell az erős szorítás. Én általában, hogyha felbírok vele állni, akkor elviszem, tehát nem szokott a kezemből kicsúszni, ugye meglátjuk. A végén pedig, a végére érünk, vagy érek, ha, akkor megmérjük vágatlanul. Na, jött a mérlegelés, bekapcsoltam nullán, végighozta Gergő a távot. Hú, melyiket ezt? És akkor rányomjuk. Aha. Mindegy, egy formán. Pont a, közepére. Közepén van kb. Ja. Az 83. Kicsit elrém tegyük, hogy befolyásol-e valamit, nem csak ez a kérdésem. 183 kiló darabja a koffereknek. Ez már azért tökögős volt. Nem bírtam nagyon gyorsan menni. Jó van. Jó, és az, az a durva, hogy tényleg gyakorlás nélkül viszel ennyit, mert évente, vagy két-három évente egyszer, ha így megpakolod. Puszta kézzel tegyél marad. Majdnem elfelejtettem el köszönni. Szóval 170 volt a cél, 2x170 a kofferba. Úgy döntöttem, hogy tartom a 30 kilós lépést, úgyhogy 180-ra tettük, ami végül 183, ahogy a mérlegelésnél látszott. Ezzel elégedett vagyok tényleg gyakorlás nélkül, így elsőre. Nem volt annyira szép, annyira gyors, annyira stabil, de elvittem. Úgyhogy innen csak előre. Azért érzem, hogy jó megtépte a csukjámat, vállamat, gulcsontomat. Ugye ekkor a súly már azért betyár. Úgyhogy a kettő az mennyi? 366 kiló. Az azért kellemes. Na jó van. Pihenő következik, aztán jövünk még. Szevasztok!